Sziasztok, itt Clashy Jomat, köszöntök mindenkit egy újabb videóban, és ebben a videóban, mint láthatjátok, Clan War az újonnan, klánommal, az Immortal Champ TM-mel, és hát egy Clan War winünk van, ez miért is van? Miért csak egy Clan War winünk van? Hát ezért, mert egyet Clan War-oztunk eddig, úgyhogy nem is lehetne több. És hát 10 csillaggal megvertük őket. Egyetlen egy bázis kivételével bevertünk mindenkit kettőre, mondjuk nem értem, hogy ezt miért sikerült csak egy csillagra beverni. Robi csak egyet támadott. Míg nálunk 2-1-0 csillagok vannak mindegyiken, és az a vicces, hogy az első támadott 44%-ot, a második 2-44%-ot támadott, aztán a negyedik 44%-ot támadott másodikra, aztán a 14. 44%, szóval tele van 44%-kal, ami Illuminati confirmed, vagy nem tudom. Most kicsit... Nem tudom, most mintha laggolna a webkamera, nem tudom, most azért csináltam ilyeneket. Csak nem laggol. Jó, na hát akkor kezdjünk is bele. Ellenségklánnak a neve tök menő, kokain, cocain, tehát hogy ez is egy olyan alakult klán. Várjunk, welcome to Kokain International Group of Trophy Clan, push, always, nincs farmolás. És van egy feeder klánjuk is. Jó, akkor nézzük meg, hogy melyik támadásokat nézzük meg. Hát ez egy elég szépen maxos falu. 11-es falak, viszont single target infernók. Az nem jó. Az nem jó. Nézzük csak Uticsibe hogyan támadta meg. 3 darab golem, két darab jumpspell, wizardok, witchek, hősök. Szépen lightning spell a CC-re ügyesen, és nem beat free spellt. Ami azért érdekes. De hát single target infernók ellen a Witcher királyak, szóval... mondjuk ez a Barking az ott elég szépen bekerült rossz társaságba, ugye? És könnyű szerel, meg lett a TH. Nagyon könnyen, tényleg. 38% maxos falu versus maxos katonák plusz hősök. Szóval igazából nincs ilyen a veszteni árcsolóként képessége is még megvan, még egy Witch mindig életben van. 51%. 52. Hát csak mint az öt megöli. Én Csiba helyébe vittem volna mondjuk egy wizard helyett 4 árcsát, mert ilyenkor a végén sokat segíthet, de itt nem volt rá szükség. Nos, már nem nagyon emlékszem ezekre a bázisokra. Én nagyon sok ilyen TH10-zel találkozom, úgyhogy nézzük meg, hogyan támadta meg Isti ezt a bázist. Lerakott egy, minimum három vagy négy giantet. Egy, kettő, három giantet. Amivel szépen kicsilogatta a clan castle-t. Tökéletesen. Green screen, ne csináld, jó. Okos green screen. És akkor szépen elcsilogatta ide szépen a sarokba. És egy GoVVP-t támadást fogunk látni, ugye már ezt látjuk alul. Még egy barbár. És akkor... Megint két single target inferno, amit nem értek. 3 golem. Bizárdok szépen mögé. Ugye azok szépen megölik a CC katonákat. Plusz ott még volt ugye pár skeleton, vagy skeleton trapből, vagy ugye... Witch CC. Szóval egy jump spell. Át lehet vele ugorni egy csomó falat. Single target inferno. Első freeze fell. Ugye úgy rakta le, hogyha ott egy hidden tesz, azt is befrizeli, de pont nem ott volt. Szóval nézzük csak. Még egy free spell, az már nem az Inferno-ra, hanem a hidden Tesla-kra és egy X-bow-ra. Boom, tökéletesen a vizádok beszedik a TH-t. Single target Inferno semmit nem tud csinálni. Itt van azért, hogy miért ne single target rakjátok az Inferno-tokat, én nem szeretem.
Ha a single targetem van, fúj, nem jó. Utálom, fúj. Nagyon rossz mindig. Ha a single targetem van, akkor könnyen három csillagozni tudnak. És a tárcsa, aki életben maradt, volt Istinél, még minion tisztítani. 56% single target Inferno megölt az Archer Queen-t, 59%. Gratulálunk Isti, ez tényleg nagyon szép támadás volt. Nézzük Jopi bácsi, hát ilyesmi bácsi is támadott Csipe, úgyhogy ezt most nem akarok minden támadást megmutatni. Na nézzük, ez már egy érdekes bázis, szép erős falak, erős hősök, érdekes bázis. 4 gólem, 4 witch, 16 wizard, 2 maxos jumpspell, nézzük csak mi történik. 3, 4 gólem megy, CC csalogatás nélkül, wizardok, witchek, hősök, minden, értetek. Viszont vitt Lightning Spell-t, ami fontos, és nem vitt Free Spell-t, ami érdekes, viszont azt az Infernót elég szépen kinyírták a... Kinyírta a Barking. Itt érdekes dolog történt, mindenki elment a TH mellől. Nem, nem, Archerkin okos volt, tökéletes. Még a gólemek nagy része életben maradt, ami azért elég durva, hát 4 gólem. Archerkin nagyon-nagyon nagy szüksége volt arra, hogy ezt a falat kinyírja ott. Ugye még volt nála 4 minion, amivel tudott tisztítani, plusz Archerkin, annak is képessége. Még az Infernót is leszette. Még talán a Gold Storage-ot is, igen, 49% és van még 3 minion, amivel egy csomó ingyen épületet be tud szedni, zsokát, úgyhogy... Két csillag, TH, 10. Whisky, mi van veled? Miért csinálod ezt velem? Na, Uticsibe támadta eztet meg. Igen, ismerős bázis, már tudjátok, hogyan kell 3 csillagozni, úgyhogy nem Mutiból készült. Nos, ez egy nagyon hasonló bázis, de mégsem ugyanaz, nézzük csak meg. Pár Wallbreakerre bejobbantott Isti bácsi. Még ott is bejobbantott. És elfogyott a Wallbreaker. Hát van ilyen, és mennek a Giantek a CC-t csalogatni. És előjött egy Levahound, egy Wizard és egy darab Archer. Mit kell ilyenkor csinálni? Megölni. Nézzük csak Isti hogyan foglalkozott a problémával. Lerakta a gólemjeit, witcheit, pekkáit, wizardjait, mindennyit, hőseit és igazából az a sok-sok katona szépen kinyírta. Közben ment egy Jump Spell, Freeze Spell, ugye fizette az Inferno plusz Teslákat. A túloldat viszont 2x-ból volt Infernót. És tökéletesen bementek középre Jumpspellnek és a tisztító katonáknak köszönhetően. És az 50% sem kérdéses, ugyanis már most megvan. És még egy csomó witch életben van. Jó, most már nem. Egy csomó skeleton inkább. De mindegy, szóval ez elég szép, könnyű két csillag volt, úgyhogy nem ajánlom, hogy ezt a bázist csináljátok. Ez most ugyanaz a bázis, mint ami nekem volt, csak egy kis párfol változtatással. Nos, engem ezt... Ezzel a bázissal 3 csillagoztak egyszer, amikor championba voltam. Nézzük csak, Chris GH hogyan támadott meg. Wallbreakerrel látjuk, berobbantott. Még több Wallbreaker azzal kicsit csalogatta a CC-t is. Egy Giant, két Giant. Igazából már egy Giant-tel kicsalogatta az egészet, és akkor ugye elterelgette Alex élére. Csak így néha nem jutnak eszembe a szavak, bocsánat. És a green screen, na, ó, jó. És akkor ugye el is indult a támadás. Miután megölte a CC, Jump Spell, ugye a dupla falhoz, Infernohoz. Hősök, wizardok, Freeze Spell, freezeli az Inferno, tárcsolta ebből plusz még X-bobot is. És még egy Freeze Spell. Az nem volt túl taktikus, viszont ez a Inferno ugye túl messze van, ezért hát nem sok értelme van, úgyhogy én igazából csak egy Freeze Spell-t vittem volna. Archer Quill-t jól körbezálltak a defense-ek, viszont sikerült leszedni jó pár épületet, és meg lett a két csillag, pedig még volt pár Wizard meg Archer is tisztítani, úgyhogy tökéletes. Nos, hát ez nagyon-nagyon nagy szerencsétlenség, úgyis lejárt az idő.
amikor Csipel támadta ezt a közel sem túlságosan erős bázist. Ráadásul még troll módban is van, szóval ezt nem nagyon akarom megmutatni. És Bankos kétcsillagozta ezt. Hát jó pár ilyen videót mutattam, amiben én is egy ilyen bázis kétcsillagozok. Na, viszont ez most földi támadás, úgyhogy nézzük is meg. Megy alulról, három gólem mondjuk egybe le lehet rakva, az nem a legtaktikusabb, viszont később szét fognak válni úgy is, úgyhogy ugye két kelon, két felé válnak, nem váltak két felé, majdnem. Hősök, mindegy, récpel, és két darab freeze-pöl egyszerre, ugye itt vigyázni kell, meg két infernóval nézünk szembe egyszerre. Még egy récpel, még egy freeze-pel, egy harmadik freeze-pel, és elég nagy elázás, ugye ott még befrizelte közben az árcsorként is, ami nagy segítség volt, és a wizardok odaértek a TH mellé, Pekka is még ott azért életben van, boom, meg lett a TH. Hősök itt még életben vannak, az a Giant Bombot majdnem mindenkit kinyírt. No, de kit érdekel, ha megvan a két csillag? És még mindig nem halt meg mindenki. Ez az átcső, aki lőtt a falat, mert megéri. 68, 69... Ah. 72% Bankostól. Gratulálok, Bankos. Hú, az egy csillagos támadás. Ezt nem mutatom meg. Hát ez nem valami jó bázis, úgyhogy ezt kihagyom. Ez sem a legjobb. Itt Nerobi próbálta három csillagozni. Hát ez sem valami üde fényes. És akkor ez sem. Akkor nézzük, melyiket volt még egy, amit megmutatnék nektek. Amelyiket azt hiszem Zsokec. Nem. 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 Az. Na nézzük csak, ez egy kicsit másabb bázis, mint a szokásos, ugyanilyen. Nézzük, két darab jumpspell, két rage, egy lightning freeze-spell nélkül. Mennek szépen a maxos cuki gólemek. Hősök, wizardok. Nézzük csak. Jó sok witch. Szóval gólemek fogják a sebzés. Récpel. Wow. Jó pár skeleton belehal, de kit érdekel? Azt a izét kéne gyorsan leszedni. Infernót. Ugyanis ez hosszú távon gond lehet. Elnyomta a Zsokec a Barking képességét, hogy gyorsan meglegyen az Inferno. Másik récpel. Boom. És a Barking rámegy a TH-ra, de nem, mert ott a másik Barking. Először ezt leszedi, és most megy a TH-ra. Árcsol különös a TH-t lövi. Bam! Meglett a TH. És Árcsokkőnek is még van képessége, úgyhogy még megölt jó pár mindent ott középen. 49% gólemek még életben vannak, és ez kicsit necces volt az 50%, de meg lehet, gratulálok Zsokec, és hát akkor Mohon maszturbáló maxos miniket masónak. Jó, megkaptad, jó, figyelj. Én adtam. Na, szóval ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett. Most nem tudom, talán elsők vagy másodikak vagyunk. Igen, a magyar elittel itt konkrétan 14 trófeával előztek meg, viszont mit több mint 10-zel kevesebben vagyunk, szóval ez durva. Na mindegy, szóval a célunk az, hogy nyerjünk a trofipusson, és köszönöm, hogy néztek a videót, holnap találkozunk. Viszont mielőtt elköszönnék, mondok még valamit, azt, hogy konkrétan holnap lesz videó a barátnőmmel, és hogy mit szeretnétek, hogy mi legyen abban a videóban. Várok ötleteket, kommenteken, Facebookon lájkoljátok az oldalamat, és ott is kommentelhettek. Igen, van Facebook oldalam, nézzétek meg, nyugodtan szoktam posztolgatni. Na mindegy, most már tényleg ennyi lettem volna mára. Sziasztok!